Farkastanya. Egyszer volt, hol nem volt egyszer egy kis tojás. Az elindult világra. Görgött, találkozott egy utcával, ott kérdi tőle, hogy hová még tojás ma? Megyek világra. Én is megyek, menjünk együtt. Mentek. Előtaláltak egy rákot. Azt kérdi tőlük a rák. Hová mentek? Fucakma. Megyünk világra. Én is megyek, menjünk együtt. Mentek, találtak egy varrótűt. Azt kérdi tőlük a varrótű. Hová mentek? Rákoma. Megyünk világra. Én is megyek, menjünk együtt. Mentek. Találkoztak egy kakassal, azt kérdi tőlük a kakas. Hová mentek? Tűkoma. Megyünk világra, én is megyek, menjünk együtt. Mentek. Találtak egy lovat, végül pedig egy ökröt. Mert majd elszeledett, ki leszeküdt a maga helyre. Akkor a tojás beszeküdt a tüzes, figyelj, a tojás beszeküdt a tüzes homokba. A kakas meg urta, beültek a kandalló tetejére, a rák bemászott egy dézsavízbe, a ló leszeküdt a ház közepére, ököl pedig a pitvarba. Egyszer jönnem haza a 12 farkas. A legöregebb már messziről kezdett kiabálni. Fű, de idegen szagot érzek. Kimer bemenni? Volt közöttük egy hányaveti. Azt mondta, hogy ő bemegy. Ez az ördög vagy csoda. Nem fél semmitől. Azzal bement. Még az övék volt a ház. Egészen tudta a dörgés, hogy mi hol áll. Először a kandalló tetején kereste a gyújtófát, hogy majd mégsem gyújt. De a kakas meg a luca elkezdtek lármázni. Aztán belenyúlt a tőkes abuba, hogy majd parrosét keresd a tojást, elpukkant. Szaladt a dézsához mosakodni, ott meg a rákcsica meg az ollóját. Nagy értem a ház közepére ugrott, ott meg a ló rúgja oldalba. És ott közben az ökör is nekiesett, elkapta a szarvára, a bort közepén előtte. Ezzel elkezdett ordítani, fába esett félre, szaladt a többi farkashoz, nyúlok a hamuba, megölnek puskával, szaladgós dézsához, megvágnak oldóval, kapkodok kendőhöz, panyaszul tűjével. Szaladok udvarra, kilöknek lapáttal, megyek pitvarba, mert a pasilára egyjárt, másik ordít a fejem, akkor nagyot estem. Ezzel jaj volt nekem. Jaj, fussunk, kék takadás, földindulás, valamennyi ördög, mind ördög. És még már is futnak, nekem vártak. Na most, megnézhetem én is?